Az elmúlt években a teljes erdélyi magyar nyomtatott sajtót tönkretették. A magyar kormány 2010 óta elkezdte felvásárolgatni a különféle lapokat, aztán ezeket összecsapta, és végül 2022. decemberében bezárta a javát. A 3 Székely megyében kérdeztük a lapok volt olvasóit arról, hogy hiányoznak-e nekik ezek a nyomtatott újságok, miként élik meg a lapok eltűnését, és mi a véleményük úgy erről az egészről en bloc. Székelyudvarhelyen, Csíkszeredában, Szovátán, Nyárádszeredában és Kézdivásárhelyen jártunk. Kedves uram, figyeljen ide, maga újságot olvasok. Én, amióta élek, azóta örökké rendelem, soha olvasom. Na, én nem olvasom. Én olvasom. Maga, te? Én nem, most is. Hébe-hóba. Én csak újság, az sokat olvasom. 80-as években ugye ilyen hírportálok nem voltak se, beszélek a Céligáról, fotballról, udvarhelyen. Mikor el voltak a fiúk idegenbe vasárnap játszani, akkor reggel az információ Hargitában volt az eredmények a Céligában, ami minket érdekelt. Sorba álltunk, hogy ki kapja hamarabb meg az újságot, hogy lássuk, hogy mennyi az eredmény. Mennyi volt az eredmény. Sorba álltunk az újságért, hétfő reggel, hogy alig vártuk, hogy a postakocsi érkezzen hozzá az újságot. Ilyen volt. Akkor ennyire volt az információ. Most egyet kattintasz, a világon mindent tudsz. Rendesen járt a helyi újság, az udvarhelyi iradó, járt rendesen, és most a Hargita népére is előfizettem, és jár. Úgy is volt, hogy 4-et is rendeltem. Most csak egy jár a Hargita népe. Ezt olvastuk mi is, de most mivel megszűnt, most online olvassuk. Mi. Aztán az idősebbek biztosan. Azok nem olvassák szerintem. Valamikor járt a faluba Székelyhon, azt hiszem, hogy most még mindig jár, de most én nem rendeltem magam meg. Nem, meg van szűnve, most már nem Nem jár. lehet? Nem. Akkor lemaradtam. Hát nekem még jár a Csíki hírlap, Csíkharcfalván, 3 hónapra most rendeltem meg. Az azt jelenti, hogy ha most rendeltem meg ebbe, ez a hónap, még egy hónap, 3 hónapra pénzt elvette. A Csíki hírlapra? Igen. Biztos, hogy a Csíki hírlapra? 100-as biztos. Nem a Hargita népe Jaj, véletlen? bocsánat, a Hargita népe. Nekem is végigjárt. Eléggé meg is voltam elégedve vele, csak aztán ők megszüntették, és így. Na, ez lett a vége. A Székelyhon járt évekig, aztán átjöttünk a Hargita népére, de nem nagyon vagyok megelégedve. Interneten olvassa mindenki a sajtót. Ön nem szokta olvasni azt? De, időnként Na, van. de az interneten. Akkor inkább azokat a lapokat olvasom én is. Ugye, mert az mégis igazakat írnak, és a híreket adnak. De ezek a begyepesedett lapok már érdekeket szolgál. Például a hírmondó is érdekeket szolgál. És a 3 Szék is. A 3 Szék se tudna megélni annélkül, hogyha nem segíteni a lehetőt. Mit tud arról, hogy miért szűnt meg? Hát, hogy nincsen pénz, aztán veszteséges volt biztos, és nem érte meg nekik, hogy tartsák fenntartsák. Szerintem a legelső kevés a megrendelő. Ennyit tudok mondani. Hát nincs pénz. Én szerintem azért. Még olvasó volna, egy kicsit olcsóbb volna, de... Mennyi egy hónapra? Hát most mindjárt és rendelem meg jövő hónapra, az 47, 43 lehet, 45 lehet meg. Megmondom őszintén, hogy ugye annyi információt kapnak mindenfelől az emberek, hogy már nem mindenki tudja megengedni, hogy adjon 55 lejt az újságért, így el. Inkább felmegy a Facebookra, és elolvassa az újságokat ott. Igen, mert egyre kevesebb a megrendelő, tudja? Csődöt mondnak gazdaságilag. Hát azért már nem veszik az emberek, biztos, gondolom. Nekem is a népújságára barátnőmnek se ideadja, és akkor persze, hogy én nem rendeltem meg. A férjem hosszú évekig beteg volt, mindens nyugdíjasok voltunk, nehéz, mindegy. De abból is szoktam, abba is írnak. Én úgy hallottam, hogy ez úgy történt, hogy a magyar kormány megvette ezeket a lapokat, és aztán bezárta őket, mert nem volt pénze fenntartani. A magyar kormány az 100%-ra.
azt biztos, hogy nem. A magyar kormány ezekkel a lapokkal nem foglalkozott. Ez már téves, hogyják, az biztos. Nem. A magyar kormány ebben nem avatkozott be, és 100%-ra. Szerintem észre nem vették annyian az újságot. Nem tudok én, hogy megvettem. Azért nem hiszem, hogy megvegye, hogy megszüntesse. Szóval nagyon hiányzik, igen. Nem tudom, mi oka lehet ennek, hogy megszűnnek, nem tudom. Nem tudom. És mondjam úgy, hogy nem is érdeklődtem, mert én hajdanában, amikor sikerült a Román Kommunista Párt könyvemet bedobjam az élő kazánba, az égő kazánba, amiben tűz volt, jó, akkor felfogadtam, hogy még a Rózsafűzér társulatba se állok be, nemhogy valami pártba. Kár, hogy megszűnt biztos. Azért volt jobb, mert udvarhelyről több minden volt. Tehát az itteni lakosokat jobban érintette, mint például most a Székelyhon, amely, hogy Csík Gyergyó, minden benne van. Jó lett volna, a helyi újság is legyen udvarhelyben, itt Hargita népében, az egész megyéből vannak hírek, minden, ami nem érdekeli tulajdonképpen nagyjából az udvarhelyeket. Az udvarhelyi irodót sajnálom, megmondom őszintén. Mi, hogy kivették? Az, hogyha megszűnt, a sajnálom, mert az mégiscsak a miénk volt itt Körve, Kereken, azt szerettem, hogy mi történik udvarhely. És a környék. Most azt olvasom, a Székelyhonban is azt olvastam, Sarjétanyagban, hogy Csíkszeredában mi történik. Nem úgy udvarhely, Csíkszeredában. Jobb volt az úgy az én részemre, de hát most ez a világ. De miért volt jobb? Hát azért volt jobb, mert mit tudom én, egész nap nem bújtuk a telefont, hanem még egyébben is foglalkoztunk. A újság az jó papíron, de szerintem főleg a középkorosztály és az idősebbeket érinti. Lehet a fiatalabbak annyira nem hiányolják. Hát elég szomorú, hogy megszüntették, mert viszont sokan olvasták. Hát én is örökké vettem volt azokat az újságokat. Hát de most nem lehet. Hát most már szerintem nem gyártsák, mind a telefonok vannak, tévés ez az, de pedig nem sok helyt falukon itt-ott olvasnák azokat az újságokat. És nincs is onnan tájékozódni. Hát a román adó mondnak valamit. Ha megvan az erdei adó is, de jókor már semmit se mondnak a hírekbe. Ha mondnak valamit a hírekbe, semmit. Hát ez elég szomorú, mert ez nagyon jó volt itt a Kézdinek és környékinek, ez volt a mindene. Tudtak, bármilyen hirdetést feltettek, mindenről értesítve voltak az olvasók, úgyhogy ez nagy kár. Ez szükséges volna, mert ha falvakba értél, ott, hogy is mondjam, ott hiányolják, mert ott nehezebben jutnak hozzá a hírekhez, tudja. Már ugye reggel kimen dolgozni, és estig dolgozik, és akkor este olvasta az újságot, hogy ha délig megérkezett például a 3 szék, akkor az ebéd elolvasta, megpihent. Kéne, nagyon kéne. Tehát ne szűnjenek meg a nyomtatott újságok. Más, amikor egy könyvet vagy egy újságot tartok a kezembe, és más, amikor a képernyőről olvasom, az én számomra. Mi jobban szeressük a hagyományt, jobban kötődünk, az biztos, de már ezek a lehetőségek bejöttek, akkor mi is alkalmazkodunk. Én is úgy kezdem a napot, hogy hírek, Székelyhon, Maszól, mit tudom mi, ezek, átfutom, megnézem, ami érdekel. Kiválasztom, megnézem. Hát ez a modern világnak a izéje. Mert ott van a neten minden hülyeséget el lehet olvasni, és akkor persze nem rendelik meg, mert úgyis el tudják olvasni a netre. Olvasom a telefonról. És jobb így? Hát, nem. Nos, hogy túl modernizálódunk, és túl mindent a telefonon akarunk megoldani. Sokkal jobb volt, amíg voltak. Mondjuk nekem járt egy darabig a Székelyhon, most már nem jár. De szerintem sokkal jobb volt, míg tudtunk
olvasni. Vagyis legalább a mi korosztályunk még olvasott. A mai fiatalok nem fognak olvasni, csak a telefonon nézik, mit meg akarnak. Hát most annyiféle sajtó, a televízióban annyit mondnak össze-vissza, hogy nem is csodálkozom, hogy nem olvassák már a lapokon. Ez ott mindent elmondnak, ami történik. De azt, ami érdekes, az nem igen. Ne szűnjenek meg, mert az idősebb generációnak nincsen hozzáértés a telefonokhoz, meg a Facebook, meg a internet, meg ilyen. És az idősebb generáció még most is onnan kapja az információkat, tudósítást. Kell mindenki ugye meglássa a tévében, aztán vannak ezek a kütyük, én avval se foglalkozok, vagy internet, ilyesmi, vagy hogy mondják még, azt nekem csak ez a kicsi telefonom van, azon is minden megvan, és én szerintem azért is az újságok, nem? Gondolom. Nem tudom. Én nem azt mondom, mert most tanulom ezt a simogatós telefont, csak hát az nekem még túl magas, hogy én még az interneten olvassak. Én csak az írott sajtót szeretem. Én nem is értek az internethez, nem foglalkozok vele. Hát így könnyen most. De visszatérve azért valahogy jobb volt. Ja, mindenféleképp volt, minden, nem csak az újságolvasásról beszélünk. Vagy ha például most a sportra térünk, ugye volt annak idején, ha mondhatom, a Prosport, ugye, itt volt hogy hívják, a Bódé, mentünk, vettük meg, valahogy az élvezetesebb volt olvasni, mint például most. Már hibások a Sudokuban, majdnem minden hónapban olyanok vannak, két hiba van, és nem figyelnek. Egyedül a Parapistának a karikatúráival vagyunk megelégedve. Lehet, hogy túl konzervatív vagyok ahhoz, hogy hát megértsem a mai időket. Ez van.